Sziasztok, Petra vagyok az Easy Hungarian-től, és ma Tomasszal fogunk beszélgetni. Szia, Tomasz, örülök, hogy itt vagy. Sziasztok, köszönöm a meghívást. Hát nagyon szívesen, nagyon izgatott vagyok, nagyon várom, hogy mi lesz. Azért speciális, különleges ez a beszélgetés, mert Tomasszal nem nagyon jól ismerjük egymást. Egyszer találkoztunk Budapesten a Polyglot konferencián, és emlékszem, hogy Tomasz odajött hozzám, és mondta, hogy láttam a videódat Lukával, és szia, hogy vagy? És az első gondolatom az volt, hogy ez a srác milyen jól beszél magyarul. És ezért azt gondoltam, hogy hasznos lenne, meg érdekes lenne arról beszélgetni, hogy mi a te sztorid a magyar nyelvvel, és hogy hogyan lehet ilyen jól megtanulni magyarul, mert mindenki ezt szeretné, hogy szuperül beszéljen magyarul. És Thomas fordítóként dolgozik, és egy nagyon kedves magyar mesekönyvet is fordít, vagy fordított, nem tudom, nagyon jó volt. És van egy YouTube csatornája is, Hungarian with Thomas, úgyhogy ezt is ajánlom, hogyha szeretnétek magyar videókat nézni. Úgyhogy nagyon örülök, hogy itt vagy, és örülök, hogy tudunk beszélgetni az utadról. Az első klasszikus kérdés mindig az, és lehet, hogy neked már egy kicsit unalmas kérdés, hogy miért magyar? Miért kezdtél magyarul tanulni? Jó, van szerintem egy hosszú és egy rövid verzió. Igyekszem megtalálni az arany középutat, de az egész sztori, hogy én igazából német és orosz szakos voltam az egyetemen. Mindig nagyon, nagyon szerettem a nyelveket, mert először belga vagyok, és ahogyan talán ti tudtok, három hivatalos nyelvünk van a francia, holland és német, és azt jelenti, hogy már gyerekként voltak holland óraim, szóval ez nagyon fontos nekünk. És mivel mindig tetszett, gondoltam, hát az egyetemen azzal fogok foglalkozni. Nagyon tetszett az orosz, a német egy kicsit kevesebb, de az alapképzésem után elkezdtem tolmácsként dolgozni, és nagyon gyorsan rájöttem, hogy ez nem igazán a kenyerem, hogy ez nagyon gyors volt, ez volt szinkron tolmácsolás, és én sokkal inkább ülök szépen egy jó teával, belefeledkezem szótárokban, és inkább fordítok. Szóval az volt a fejemben, hogy mi lesz most. Mert nagyon, nagyon sok a versenyzés a piacon, és gondoltam, hát legyen egy kisebb nyelv, de fogalmam sincs, hogy melyik. És pont akkoriban, 2014-ben először jöttem el Magyarországra, Budapestre, egy pár napig, ez volt egy ilyen diák szervezeti esemény, és el voltam ájulva teljesen a várostól, hát teljesen beleszerettem Budapestbe, az építészet, az egész légkör, a hangulat, de főleg a nyelv. És nagyon, még mindig mai napig nagyon tisztán emlékszem, hogy Népligeten, ez volt még a régi harmadik metró, felszálltam a metróra, elkezdtem olvasni a hirdetéseket magyarul, és tényleg leállt az eszem, hogy ez micsoda nyelv, mert gondoltam, hát az orosszal és a némettel lehet kb. Mindenhova utazni Európában, az teljesen más volt, és olyan földön kívülinek tűnt ezek a magánhangzó, máshol hangzó, ez a SZ főleg, gondoltam,
hogyan lehet ezt kiejteni. És láttam, hogy volt ez a két betű, két pont, ez az umlaut, volt egy hosszú umlaut, azt soha nem láttam még. Szóval nagyon érdeklődtem az iránt, de gondoltam, hát ez nagyon nehéz, de nincs időm most ezzel foglalkozni, mert biztos nagyon nehéz. Visszamentem Belgiumba, megcsináltam a mesterképzésem, dolgoztam ügyfélszolgálóként Oroszországban és Prágában, ez egy másik sztori, de tényleg ez nagyon, hát értettem, hogy uh, menni, tekerni a nyelvtanuláshoz, mert tényleg ez a szenvedélyem, és gondoltam, hát igen, a magyar az tényleg az első a listámon, nagyon érdekesnek tűnik, de hogyan és teljesen véletlenül feliratkoztam bizonyos Facebook csoportokban, és ott rögtön, nagyon hirtelen megjött egy ilyen publikáció, hogy egy bizonyos Balassi Intézet, nem is tudtam, hogy mi ez, uh, ajánl, van ilyen ajánlat, egy ilyen ösztöndíj, egy évig tart, minden benne van az árban, csak az egyetlen feltétel az, hogy egy év után kell B2-es lenni, le kell tennünk a vizsgát, és kell bizonyítani, hogy valamit tanultunk. És gondoltam, hát ez tökéletes nekem, mert akartam nagyon intenzívan tanulni, és azt mondták, hogy nagyon, nagyon minőségi a tanítás ott. Szóval gondoltam, miért nem? Elmentem, és itt vagyok már 4 éve. Wow. Ezt nem tudtam, hogy a Balassiban ez egy feltétel, hogy B2-es nyelvvizsgát Ah, kell tenni. Az mhm. elég komoly egy év alatt. Igen, hát ez a papíron legalább szerintem senki ne bukott el, de igen, szerintem ez egy ilyen motiváció, hogy Ah, ah. jól kell tanulni, különben pont, pont, pont. Igen, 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 ez fontos, mert ha egy kurzus vagy egy program ingyen van, vagy túl olcsó, akkor a diákok nem csinálják meg. Én is ezt tapasztalom, vagy tapasztaltam. És ez 4 éve kezdődött akkor ez a sztori a Balassi Intézettel, ugye? Aha, Pontosan. aha. Oda költöztem. Igazából először visszautasították a pályázatomat, de aztán valaki lemondott, és én voltam az első a várólistán, szóval teljesen véletlenül kaptam el ezt a lehetőséget, és gondoltam, hát talán ez egy jel, vagy nem tudom, meg kell, ki kell használni, és aztán minden elhattam Prágában, és igen, ide jöttem az egész cuccommal, még, még emlékszem, ez volt elég komoly változat, elég meredek, de igen, soha nem, hát ez jó döntés volt szerintem. És hogyan lehet egy év alatt a nulláról B2 szintre jutni? Tehát volt valami különleges nyelvtanulási rutinod, amit követtél, vagy csak minden nap ott voltál a Balassiban, és kész? Vagy mi az, amit te csináltál, mint egy extra még a program mellett? Uh-huh. Um, Azt kell mondanom, szerintem minden programban ugyanaz, hogyha a diák nem akar tanulni, akkor nem fontos, hogy milyen anyagokat használunk, ez nem fontos. Legfontosabb az a fejben van, a motiváció. Nekem nagyon nagy motivációm volt, ezért elég sok óránk volt minden nap, szerintem három magyar óra, és délután volt történelem, néprajz, vagy
nyelvészet, ilyen, szóval ez tényleg egy csomag volt. Nem csak a nyelvről volt szó, de tényleg egy bemutatkozás mondjuk a magyar kultúrára. És ezért én nagyon sokat tanultam, nagyon jó tanáraim voltak. Lívia, hogyha ezt látod, ez nagyon-nagyon köszönöm, és Adrien is. De az órákon kívül én tényleg próbáltam minél többet magyarul hallgatni, és nem csak hallgatni, szóval én kerestem ilyen anyagokat, amelyek tényleg ragasztanak, vagy érdekeseknek tartok, ami néha egyáltalán nem egyszerű. Szóval egy jó példa az, hogy én találtam a Dragon Ball Z, ez a manga, én Nagyon megtaláltam, szerettem. igen, és találtam egy magyar fordítást interneten, és elkezdtem lapozni, és nagyon-nagyon sokat tanultam, mert én ismertem a történetet, ezért nagyon könnyen ment, és tanultam. Nem volt ez az érzés, hogy ez volt munka. Hogyha ez sikerül nektek, akkor jó úton jártok. Ez tényleg volt az érzésem, de kell ezeket az anyagokat találni, szóval például rengeteg podcastokat hallgattam, és mivel most már nem, de nagyon sokat videójátékoztam, én találtam ilyen játékok, amelyek magyarul is voltak, például a Vaják, The Witcher 3, az magyarul játszottam, vagy GTA 5, hogyha lehet mondani. Én találtam ilyen módot, egy mod, ez ilyen kis szoftver, és lehet a nyelvet cserélni, és találtam a magyar fordítás. Szóval bár az USA-ban zajlik az egész, minden magyarul volt, ezért nagyon mókás volt nekem, és rengeteg a slang, ezért a szlengem nagyon-nagyon fejlődött ez a játék után. Igen, ez biztos, hogy ez sokat segít. Mhm. Mondtad, hogy fontos megtalálni a megfelelő anyagot, és hogy nehéz néha. Meg még előtte mondtad a programmal kapcsolatban, hogy fontos a diáknak a hozzáállása, a diáknak az attitűdje, és Mhm. hogy fontos a motiváció. Ez szerintem is igaz, és én inkább a vízió szót használom általában, mert a motiváció az, hogy mi az oka, hogy miért tanulok, de hogy a vízió az úgy előttem van, hogy mindig úgy látom, hogy mi a vízióm. Én csehül tanulok, nem vagyok nagyon jó diák, de vízióm az van. És például nekem fontosabb a rutin, mint a motiváció a mindennapi nyelvtanulásban. Tehát, hogy persze kell motiváció, meg kell a vízió, de nekem a mindennapokban sokkal fontosabb a rutin, és akkor tudom, hogy akkor kedden és pénteken kell új inputot, és akkor szerdán és csütörtökön kell az új kifejezésekkel dolgozni. De persze nagyon sok típusú ember van, és sokféle típusú diák, meg azt gondolom, hogy nagyon más egy kezdőnek, és nagyon más egy olyan embernek, aki jól beszél. Tehát gondolom, hogy ma már nem kell anyagot keresned, mert nem tananyagot használsz, hanem gondolom, hogy filmet nézel, vagy bármit, autentikus anyagokat olvasol, nézel, hallgatsz. Igen, pontosan. Pont tegnap például egy nagyon jó filmet néztem, az Északi Fény nevű filmet, hogyha ismered. Nagyon jó, és már nem kell felirat, ez egy nagyon jó dolog, mert hogy magyar feliratokat találni
az néha pokol volt, tényleg. Igen. Valahol van az interneten, de nagyon sokat kell keresni. És most már igen, hogy fenntartani ezt a szintet, az is egy bizonyos munka igazából. Én tudom, hogy például Luca, a közös barátunk, az teljesen nem ajánlja, de van egy ilyen applikáció, az a neve, hogy Anki, és ez ilyen flashcard rendszerű dolog, és azt csinálom ilyen szavakkal, amiket um, én tudom, hogy már hallottam, de még egyszer hallom, és akkor az tényleg ez a határ, ahol kell odarakni a rendszerbe, az Aha. Ankiben, és minden reggel 5 percig csak lapozok, és nagyon gyorsan megy. Hogyha nehéz, lehet ezt jelölni, és akkor az applikáció azt tudja, hogy gyakrabban kell mutatnia ezt a kártót, vagy nem tudom, flashcard. És ez nekem nagyon, nagyon, nagyon nagyon jól működik, de én tudom, hogy hát annyi minél, hát mindenkinek van más kedvenc módszere. Ez biztos, igen. És a szókártyákat, nem tudom, a flashcards, még nem találtam jobb kifejezést magyarul. Általában én úgy hívom, hogy szókártya. Uh-huh. Pedig én soha nem írok szót, mindig kifejezést vagy komplet mondatot. Szóval hogy ezek a szókártyák vagy tanulókártyák, ezek beszélnek, vagy csak olvasod, és tehát, hogy hallgatod is őket, vagy csak olvasod, és akkor tudod, hogy ezt tudom, ezt nem tudom. Én csak olvasok, de az a fontos, hogy mindig van a kontextus. Szóval talán ez a kérdés majd fog jönni, de az a legfontosabb nekem, uh, amikor egy új nyelvet tanulok, mindent kell írnom, mert tényleg utálok elfelejteni dolgokat. Szóval Mhm. ez egy kicsit pszichorigid, vagy nem tudom, ez egy obsession, kiszállás, Megszállottság, meg, megszállottság. ez egy kicsit megszállottság, de nekem kell ez bár néha-néha csak az utcán, vagy egy kollégával hallok egy nagyon jó kifejezést, nekem írom, és van otthon egy nagyon hosszú dokumentum, ez rengeteg, ez ilyen 400 oldal, egy Google Doc, belerakom, és mindig az a legfontosabb, aláírok a kontextus, szóval a precíz, a bizonyos mondat, amit hallottam. És akkor, amikor visszajött ez a bizonyos szó, én csak copy-paste csinálok, és belerakom az Anki-ben. És ezért nulla erőfeszítés, ez nagyon könnyen megy. És ezt régen is csináltad, amikor még alacsonyabb szinten voltál magyarul? Igen, Aha. igen. Azért néha beüt a nosztálgia, mondjuk, mert néha én látok egy ilyen példa, néha nagyon egyszerű szó, és látok, hogy igazából az első évben, a Balasiban hallottam először, és azért nagyon, nagyon jó, mert én mindig tudok, hol pontosan hallottam ezt a szót először. És De akkor jó. lehet egy kis időutazást csinálni mondjuk a fejemben. Ez nagyon jó, meg akkor van kapcsolatod ezekhez a szavakhoz. Tehát Mhm. ugye van, aki nem tudom, illatokat kapcsol a szóhoz, és hogy te akkor látod azt a jelenetet, vagy azt a sztorit, azt a kontextust, ahol találkoztál azzal a szóval, vagy kifejezéssel. Igen, igen, pontosan, és sokszor ez egy filmből jön, vagy valami ilyesmi, és akkor, hát
én szívesen újra néznék. Szóval igen, pontosan ahogyan mondod, fontos, hogy legyen egy kapcsolat. Én soha az életemben nem tudnék ilyen szólistákat tanulni. Az nem az enyém. De Igen. igen. Igen, igen, és általában a tankönyvekben, a klasszikus nyelvkönyvekben, például, hogyha meg kell tanulni a mellékneveket, akkor adnak egy listát, hogy Mhm. szép, csúnya, okos, buta, idős, fiatal, stb. És sajnos én csehül így tanultam a mellékneveket, és még ma sem tudom, mert nem volt kontextus akkor, amikor tanultam. Úgyhogy ez nem jó módszer szerintem, de persze nagyon sok félék vagyunk, és lehet, hogy valakinek ez is működik. Um, Jó, hogy mondtad ezt a dokumentumot. Ezt én is láttam, mert elküldted nekem. Fú, hát nagyon lenyűgöző. Nagyon, nagyon tetszett, és ezzel válaszoltál is az egyik fontos kérdésemre, mert amikor mondtad, hogy itt voltál a Balassiban, ugye Budapesten éltél, mindenhol magyarul beszéltek, stb., hogy ez nagyon jó, de sok ember azt gondolja, hogy ha egy ilyen szituációban, egy ilyen helyzetben élsz, akkor automatikusan nagyon jól megtanulsz magyarul. De szerintem ez nem igaz, mert ha Budapesten élsz, és nem tudom, veszel kenyeret a Spárban, meg eszel tapaszt az egyik tapaszbárban, stb., akkor egy bizonyos szintig persze fejlődik a magyar tudásod, de utána még nagyon-nagyon sokat kell dolgozni. Tehát szerintem nagyon fontos a tudatos nyelvtanulás, és próbálok sokat beszélni erről videóban is, meg posztokban is, hogy amikor például hallasz egy szöveget, vagy olvasol, vagy nézel egy videót, és akkor jó, persze értem, hogy miről szól. Ez egy nagyon fontos dolog, mert kell ugye az a készség, hogy hallott szöveget megértek, vagy olvasott szöveget. De ha közelebb megyek a szöveghez, akkor biztos, hogy találok benne olyan dolgot, amit tök jó értek, persze, de nem tudok produkálni, tehát nem tudom használni aktívan. És és ez, amit mondtál, ez nagyon tetszik, hogy ha másodszor találkoztál a szóval, Mhm. akkor be kell írni az Ankiba. Igen. És ez az aktív nyelvtanulás, ami szerintem nagyon fontos, mert sok ember ezt elfelejti, és csak itt élek Magyarországon, és akkor várom a csodát, és hát nem jön. Igen, pontosan ez egy döntés igazából. Minden nap azt látom, rengeteg külföldi kollégám van, sokszor a magyar a felesége vagy a férje, a gyerekek beszélnek magyarul, de ők egyáltalán nem. Szerintem ez tényleg kulcsfontosságú az első kontakt egy új kultúrával, mert akkor vagy ö, úgy döntöd, hogy fogok tágulni, olyan magyar emberekkel találkozni, nem beszélek angolul, bár ez mindenkinek lenne egyszerűbb, és akkor ö, tényleg erőfeszítést bele kell rakni, vagy egyszerűen, és ez sokszor történik, hát hogyha mindenki beszél angolul, akkor miért nem? Ebben az esetben nekem volt egy nagy előnyöm, mert a Balasiban a most volt barátnőm török volt, és ez nagyon érdekes, mert a magyar volt az egyetlen közös nyelvünk. Ő csak egy kicsit beszélt angolul. Szóval az a téma, amiről most beszélünk, ez az elsajátítás, szerintem, appropriation, um, hogy nekem tényleg kellett ez a nyelv, hogy beszélgetni a barátnőmmel. Szóval ezek a mondatok, amelyek a tankönyvekben voltam, akarsz, nem tudom, szőlőt, megyek a boltba, és ilyen mondatok. Nekem ez nagyon-nagyon fontos volt, mert hogyha kell valamit vásárolni, akkor oda kiabálok,
Akarsz valami a boltból? Szóval Aha. ez tényleg egy reális, egy valódi szituáció volt, és ezért is sokkal gyorsabb ment, szerintem. Igen, igen, az nagyon jó, hogyha nincs másik közös nyelv, és muszáj magyarul beszélni. Igen, az sokat segít. Most már nagyon-nagyon jól beszélsz magyarul, de tudom, vagy gondolom, hogy te is mindig látod, hogy még hova lehet fejlődni, mert amikor az ember már jól beszél egy nyelvet, akkor mindig látja azt is, hogy még milyen sok mindent lehet tanulni. Én Mhm. mindig ezt gondolom az angolról, hogy hát oké, már tudok beszélni minden témáról, de még nem tudom nem vagyok ugyanolyan okos, mint magyarul. Tehát, igen, és ez nekem mindig egy nagy probléma. Most hogyan tudod fejleszteni a magyar tudásodat? Mert oké, hogy nézel filmet, de ott is általában a mindennapi beszédet, mindennapi beszélt nyelvet használják, és nem biztos, hogy mondjuk a gazdaságról vagy politikáról is tudsz tanulni a filmekből. Mhm. Az én esetemben vannak ilyen fázisok. Szóval például múlt évben, júliusban én elmentem Izlandba egy hónapig, visszajöttem Budapestre, tényleg úgy éreztem, hogy sokkal rosszabb lett a nyelvi szintem, és akartam Oh. rajta dolgozni, és úgy döntöttem, oké, és most 2 hétig fogok új szavakat tanulni, de hogyan? Pont akkoriban valami, az egyik barátom felajánlott egy bizonyos sorozatot, az a neve, hogy Arany Élet, mindenkinek ajánlom. Ez tényleg Én úgy is. látszik, hogy egy hollywoodi produkció, de nem, ez teljesen magyar. És 2 hétig az egészet binge néztem, hogyha lehet Igen. lehet mondani, és aktívan tanultam. Szóval, hogyha egy nagyon érdekes kifejezést vagy szlenget hallok, akkor rögtön oda megy a dokumentumba, és rögtön aztán ment az Ankiba. Szóval ez a 2 hét volt ez a mondjuk magyar frissítés, aztán sokkal könnyebb ment az év végéig. Szóval néha kell ez a kis, ez az emlékezés, ez a frissítés, de az van minden nyelvben. Most ez az orosz frissítés sem mondjuk, néha kell. Az Aranyélet nagyon jó sorozat, az HBO-n lehet megnézni, ebben a régióban, hát gondolom, hogy mondjuk Amerikában nincs, de itt Közép-Kelet-Európában szerintem elérhető. Azt a szót olvastam, hogy darál, hogy sorozatot darál, tehát ez a binge watching, Mhm. ezt hallottam, hogy sorozatot darál, vagy ledarál, de hát az Aranyélet, én láttam, és nagyon-nagyon tetszett, de az nagyon durva. Hát én azt nem bírnám ledarálni, mert nagyon nehéz. De nagyon-nagyon jó, mindenkinek ajánlom. Nagyon sok hasznos dolgot mondtál, meg érdekes dolgot arról, hogy hogyan lehet jól tanulni egy nyelvet. Ö, van valami olyan szuper okos mondatod, hogy mi a nyelvtanulás titka, vagy a magyar tanulás titka? Tehát, hogy milyen tanácsot adnál magyarul tanulóknak? A magyar tanulóknak. Um, Azt mondanám, mivel a magyar teljesen más, ugye, ez nem is indo-európai nyelv, szóval teljesen másképpen kell látni a világ. Szerintem a magyar nagyon-nagyon logikus, de át kell alakítani az agyunkat. Például ez a dupla
ragozás, határozott, határozatlan, van értelme, és igazából azt látom sokszor, amikor fordítok, hogy igazából nem kell annyira sok szót használni. Például látom, én őt látom. Szóval csak egy szóval lehet egy hosszú francia vagy angol mondatot kifejezni. Az lenne a tanácsom, hogy tényleg látni az előnyöt a magyarban. Mert sokszor azt hallott, hát a magyarban 30 eset van, ez a deklináció, ez borzasztó, stb. Nem, ez nem deklináció, ez teljesen másképpen működik. Nem szabad úgy látni, hogy akkuzatív, genitív, ellászív, nem is ismerem a neveket, de hogyha értjük, milyen szerepet játszik a mondatban, akkor sokkal könnyebb megy a dolog. Szóval tényleg úgy tekinteni a nyelvet, mint egy logikus szerkezetet, az szerintem a legjobb tanács. Szuper, ez nagyon jó tanács, és köszönöm szépen, mert nekem ez egy nagyon fontos misszióm, hogy a magyar nyelv nem a legnehezebb nyelv a világon, és nem valami misztikus nyelv, és 30 eset van, stb., hanem csak azt kell látni, hogy mi a magyar logika. Mert logikus, de az igaz, hogy a magyar nyelv egy kicsit máshogyan látja a világot, és máshogyan tudunk beszélni a világról magyarul, mint az európai nyelvekben, de ezért szép, és ezért szeretjük. Igen. Úgyhogy köszönöm szépen a beszélgetést, nagyon örülök, hogy beszéltünk, és remélem, hogy nem sokára élőben is tudunk beszélni, mert nagyon tetszik, ahogyan látod a magyar nyelvet, és nagyon tetszik, hogy ilyen lelkes vagy, és hogy így szereted még mindig. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltál velem ma. Köszönöm, és remélem egy másik poliglot eseményen találkozunk, ha nem Budapesten. Biztosan, biztosan. Köszönöm. Szia, szia! Szia, köszi szépen!